Békesség Istentől mindnyájunknak, drága testvéreim, hadd köszöntselek benneteket a Szentírás szavaival. Egy Zsoltárnak a szavai jutottak eszembe, tudjuk, ismerjük jól ezt a Zsoltárt, amerikai filmek kedvenc Zsoltára ez, az Úr az én pásztorom, nem szűkölködöm, mondja ez a Zsoltár. Hál' Istennek nem szűkölködünk előadókban, prédikátorokban, lelkészekben. Elérkezett közénk ma este Bánal Pál kollégám és felesége Imola. Az Úristen áldja meg őket, köszönjük, hogy vállalták ezt a ma estét. Az Úristen dicsőségére legyen ez a ma este, akit magasztaljunk mindenek előtt énekszóval. Testvéreim, énekszóval magasztaljuk tovább a mindenható Úristent. Ami segítségünk jöjjön Istentől, aki Atya, Fiú, Szentlélek, teljes szent háromság, egy, örök, igaz Isten. Amen.
Urunk Istenünk, kérünk, hogy áld meg az együttlétünket a Te jelenléteddel, szent lelked által. Könyörülj rajtunk, hogy mind az ige hirdetése, mind annak hallgatása, megértése és megcselekvése Te tőled való legyen. Amen. Hallgassátok meg, keresztény testvéreim, Istennek igéjét, ugye, mint az írva található a Máté evangéliumában, a 13. rész 3-tól 9-ig terjedő verseiből olvasom Istennek igéjét, amelyet hallgassatok figyelemmel és alázatos lélekkel. Máté evangéliuma 13. részéből, a 3-tól 9-ig terjedő versekből olvasom Istennek igéjét. Azután Jézus elmondott nekik sok mindent példázatokban. Íme kiment a magvető vetni, és amint vetette a magot néhány, az útfélre esett, jöttek a madarak, és felkapkodták azokat. Más magok tövises helyre estek, ahol kevés volt a föld, és azonnal kihajtottak, mert nem voltak mélyen a földben. De amikor a nap felkelt, megperzselődtek, és mivel nem volt gyökerük, kiszáradtak. Más magok pedig tövisek közé estek, és amikor a tövisek megnőttek, megfojtották azokat. A többi viszont jó földbe esett, és termést hozott. Az egyik 100 annyit, a másik 60 annyit, a harmadik 30 annyit. Akinek van füle, hallja. Amen. Szeretettel köszöntöm a gyülekezetet az ima hétnek a mai napján, amelynek a témája az, hogy a hívők szent papságának hivatása, az evangélium hirdetése. Hát rögtön azt is mondhatnám a padokban az igehallgató, hogy hát erről nincs mit beszélni, az igehirdetés a lelkipásztorok feladata. Van a gyülekezetnek lelkipásztora, aki evangéliumot hirdet, jönnek vendéglelkipásztorok, és mégis ezt írták ki témának, hogy minden hívő feladata az evangélium hirdetése. Hogyan lehet ez? Hogy kell ezt érteni? Ennek a megértésében segít nekünk a felolvasott ige, ez a jól ismert példázat. Mert valószínűleg mindannyian ismerjük ezt az igét, a magvető példázatát, és nem csak, hogy ismerjük, hanem mind jól is értjük azokat a képeket, amelyeket a magvető példázatában Jézus Krisztus használ. Ugye vannak különböző földtípusok, van az útfél, van a köves hely, és van a tövises föld, és hát ezek között nem kell ki jól a mag, ebben nem lesz termés, de jó termés lesz a jó földben. Ezt mindenki tudja. Jól ismerjük a példázatnak a jelképeit, de vajon ismerjük-e, és vajon értjük-e ennek a példázatnak a jelentését, főképpen az üzenetét számunkra, amelyik maga az útfélre esett, azt elkapkodták a madarak, amelyik a tövisek közé az hamar kihajtott, és mivel nem volt mélyen a földben, ezért megperzselte a nap, amelyik a tövisek közé hullott, az pedig megfojtotta a gyom. Mit jelentenek ezek a képek? Értjük-e, és van-e vágyunk arra, hogy megértsük az Istennek az igéjét? Vagy pedig megkövéredett a szívünk, és eltelt minden mással, csak éppen az Isten igéjével nem. Ezeket a szavakat mondja Jézus Krisztus, miután ezt a példázatot elmondta, hogy van, aki hallja, és mégsem érti. És talán mi, akik ebben a korban élünk, elmondhatjuk azt, hogy nagyon sok minden hangzik a világban. És ott van közte az Isten igéje is. És a nagyon sok minden közül
sok mindent meghallunk, és sokszor éppen az Isten igéje az, amit nem hallunk meg, vagy hogyha igen, akkor a mi szívünkben nem talál jó földre az Isten igéje. Mert bizony olykor, vagy pedig mindig az ige magva számára mi magunk is rossz föld vagyunk. Lehet, hogy olyanok vagyunk, mint az út széle, ahol nem tud megfogadni bennünk az ige, mert bár halljuk, látjuk, és nem halljuk meg, és nem értjük meg mégsem, hogy mit akar üzenni számunkra. Pedig azt is mondhatnánk, hogy egy olyan korban élünk mi, ami rendkívül alkalmas arra, hogy az Isten igét meghallgassuk. Egy olyan korban és egy olyan földrajzi helyen élünk. Ugyanis nincsen semmilyen politikai akadály. Lehet hirdetni az Isten igéjét. Nem mondja meg senki a keresztényeknek, hogy mit szabad és mit nem szabad csinálni. Nem zárják börtönbe azért a keresztényeket, hogyha Isten igéjét hirdetik. Szabad az Isten igéjének a terjedése. Ugyanakkor azért is egy jó korban élünk ebből a szempontból, mert nincsenek elmérgesedett konfliktusok a keresztények között. Gondoljunk csak vissza azokra a korokra, amikor vallásháborúk dúltak a keresztények között. Ma ilyen nincsen. És egy másik jellemzője a mi korunknak, ami szintén szabad teret enged az igének, az az, hogy ma nem kötelező hinni. Nem mondja meg nekünk senki, hogy márpedig, hogyha nem hiszünk Istenbe, akkor nem vagyunk igazi állampolgárok például. Nem kötelező hinni. És ezért szabad hinni az Istenben. Ezért szabad meghallgatni az Isten igéjét. És mégis ez a nagy szabadság, amiben élünk, ez nem közel visz Istenhez sokszor, hanem pontosan, hogy eltávolít tőle. Lehet, hogy kezdetben lelkesedünk az igéért, de nem vagyunk kitartóak. Lehet, hogy a világ csábítása folytja el bennünk, de mindenképpen elmondható, hogy nehéz dolga van az Isten igéjének számunkra és velünk. De most beszéljünk arról az esetről, arról a helyzetről, amikor az Isten igéje jó földbe hull. Amikor jó föld vagyunk az Isten igéje számára. Mi van akkor, hogyha elkezdünk valóban hinni Istenben, és elkezdjük valóban hinni azt, hogy Jézus Krisztus megváltó, és ő meg tudja újítani az életünket, és meg is újítja azt. Mi van akkor? Mi van akkor? Példázat szerint termés van. Némely 100 annyit, némely 60 annyit, némely 30 annyit hozott. Még amelyik a legkevesebb termést hozza is. Még az az élet is nagyon bőséges termést hoz, hogyha az Isten igéje az, ami megteremt bennünk, ami az életünket meggazdagítja. És egy másik következménye annak, hogy termést hoz az életünk, az az, hogy ugye itt úgy írja az ige, hogy 30 annyi magot. Hát, hogyha több a mag, akkor az a termés az új földet hint be. És újra lehetőség van arra, hogy az ige magva terjedjen. Vagyis, hogyha, kedves testvérem, te keresztény vagy, és hiszed és vallod azt, hogy Jézus Krisztus a te életednek is a megújítója, megváltója és megszentelője, akkor bizony te is igehirdető vagy. És te is evangelizátor vagy. Erről szól az imahétnek a mai alkalma. És hogy hogyan lehetséges ez, hát most nem szeretném elmélettel magyarázni, vagy valamilyen teológiai okfejtéssel, hanem egy történetet szeretnék elmondani. Egyszer egy evangelizációs alkalomra hívtak meg nemrégiben, és hát egy olyan alkalom volt, amire úgy gondoltam, hogy
sok olyan ember jön, aki még azelőtt nem hallotta az Isten igéjét, ezért kicsit aggódva készültem arra az Isten tiszteletre, és valahogy úgy éreztem, hogy nehezemre esik készülni, annyi minden más teendő van, annyi mindennel kell foglalkozni, szükséges, fontos dolgokkal, hogy nem tudok igazán elcsendesedni, az Isten igéjére figyelni, és szeretném azt, hogy az Isten megszólítana engem. Ez a vágy volt a szívemben, így ültem az irodában, készültem, kerestem a megfelelő igét, és egyszer csak bekopogtak az ajtón, és bejött az irodába egy asszony, egy fiatal asszony, akit nem ismertem, látásból ismertem, ugyan, de még soha nem beszélgettem vele. És ez az asszony elmondta, hogy azért jött, mert emlékharangozást szeretne a nemrégiben fiatalon elhunyt férje számára. Megdöbbenve hallgattam, nem tudtam, hogy egy ilyen tragédia van a családban, és kérdeztem tőle, hogy van ő most ezzel, hogyan dolgozta fel ezt a traumát. És azt mondta, hogy ennek az esetnek, ennek a szomorú esetnek a hatására kezdett el igazán hinni az Istenre. És azt mondta, hogy akkor, amikor megtudta, hogy a férje halálos beteg, éppen egy evangelizáción volt, ahol hallotta azt, hogy Jézus Krisztus megváltó, hogy az ő életével is tud újat kezdeni, és akkor úgy döntött, hogy átadja az életét az Úr Jézus Krisztusnak, és keresztjénné lesz, valóban tanítvánnyá lesz, és elkezdett hinni Istenben. És ahogy telt az idő, a férje állapota egyre rosszabb és rosszabb lett, és ő elkezdett imádkozni azért, hogy gyógyuljon meg a férje. És ahogy így imádkozott, egyszer csak arra gondolt, hogy lehet, hogy nem fog meggyógyulni. Lehet, hogy nem ez az Isten akarata. És akkor elkezdett valami másért imádkozni. Azért kezdett könyörögni, hogy a férje is ismerje meg az Úr Jézus Krisztust. És hát kérdeztem tőle ezután, hogy és mi történt utána, hogy volt ez az egész, és így folytatta, egy kérdéssel folytatta, azt mondta, hogy tudom, hogy mi volt a férjének az utolsó szava, hogyan halt meg, és kérdeztem, hogy mi volt az. És azt mondta, az utolsó mondata az volt, hogy Jézus Krisztus értem is meghalt, és ezért én tudom, hogy örök életem van. És amikor kimondta ezeket a szavakat ott az irodában, akkor sírva fakadt, és én is alig tudtam visszatartani, és hálát adtam az Istennek, hogy meg tud szólítani. Egy egyszerű ember által. Ez az asszony nem volt teológus. Az asszony nem tanulta meg, hogy kell hirdetni az Isten igéjét, hanem a saját szavaival elmondta, hogy mi az, amit átélt ő. Mi az, amit megtapasztalt. Egy dolog volt számára fontos, hogy bizonyságot tegyen. Nem volt, mondom még egyszer, teológiai végzettsége, de volt valami egyéb. Megújult élete. Az a kérdés, kedves testvérem, hogy van-e megújult életed? Hogy az Isten igéje, amikor hangzik számodra, akkor jó földre talál-e benned? Vagy kövek közé esik, és elkapkodják, vagy hamar kihalt, vagy az út félre esik, és elkapkodják a madarak, vagy valami egyéb történik. Jó föld vagy-e az ige számára? Hallod-e az igét? Érted-e az igét? Növekszik-e benned az Isten országa, kedves testvérem? És hogyha igen, hogyha van megújult életed, akkor te is az evangélium hirdetésére hivattál el. Az Isten erre hívott el téged. Lehet, hogyha ezt hallod, hogyha ez a mondat, amit
az imahét előkészítői írtak ide mára, hogy a hívők szent papságának hivatása az evangélium hirdetése. Lehet, hogy ez furcsán hangzik. Hát hogy? Hát én túl gyenge vagyok, én túl kevés vagyok ehhez. Hát hogy hirdethetném az igét? Lehet, hogy csak konfirmandus vagyok, gondolod, vagy ifis, vagy valami, egy egyszerű nagymama vagy szülő. Hogyan hirdethetem az igét? De egy dologra szeretnélek emlékeztetni. Jézus Krisztus tanítványai, a 12, az nagy részben úgy szólván tanulatlan ember volt. És mégis apostolokká lettek. Azért, mert az Úr Jézus Krisztus megújította az életüket. Mert megváltotta őket, és apostolokká lettek, és az evangéliumot hirdették. Vagy mondhatok egy másik bibliai példát is. Például ki az, aki hallott Anániásról? A bibliai Anániásról az Új Szövetségben van. Van egy ilyen, hogy az Anániás és Zafira története, de nem erre gondolok, egy másik Anániásra. Ugye, hogy nem egy olyan ismert szereplő, nem olyan, mint hogy azt mondanám, hogy Péter apostol. Nem nagyon hallottunk Anániásról. Pedig azt is mondhatnám, hogy ez az ember volt felhasználva, az Úristen őt használta arra, hogy az egész Európába elterjessze az Isten igéjét. Anániást. Hogyan? Hát úgy, hogy ez az Anániás volt az az ember, akivel Pál apostol a megtérése után először találkozott. És ez volt az, akitől szent lelket kapott Pál apostol. És az első keresztény ember volt, akivel Pál apostol, a nagy apostol beszélgetett. És így közvetve Anániás az, aki az evangéliumot hirdette. Nem az a kérdés, kedves testvérem, hogy milyen nagy dolgokat viszünk véghez az Istenért, az Úrért. Nem az a kérdés. Az a kérdés, hogy van-e megújult életünk, és hogyha van, akkor az Isten szolgálatában állunk-e? Ez a kérdés. És hogyha az Isten szolgálatában állunk, a helyünkön vagyunk, akkor bizony, hogy az Úr el tudja végezni általunk azt, amit el kell, hogy végezzen, amit el akar végezni. Az Efézusi levélben mondja az apostol, hogy járjatok az előre elkészített jó cselekedetekben. Előre elkészített jó cselekedetekben. Nem mi kell erőlködjünk, nem mi kell valahogy magunkból kikényszerítsük az igének a termését, hogy legyen 30 annyi legalább. Hogyha már 60 vagy 100 annyi nem lehet. Nem mi kell. Mi csak hitben kell járjunk. És az Úr az, aki adja a termést. Az Úr az, aki adja a kegyelmet számunkra. Vagy egy másik bibliai példával, hadd fejezzem be ezzel a példázattal, szintén ismerős mindenkinek a talentumok példázata. Hogy is van ott? Van, aki sokat kap, és van, aki keveset. Igaz? Van, aki 10 talentumot kap, és van, aki csak 1 talentumot. Csak egyet. És amelyik 5-öt kap, és aztán 10 lesz belőle, ugye, mert először 5-öt kap, arról azt mondhatnánk, hogy hát biztos ez az az ember, akinek nagyon nagy tehetsége van. Mi pedig lehet, hogy csak azok vagyunk, akik egyetlen egy kis talentumocskát kaptunk. Hát el szeretném mondani, hogy az 1 talentum, az rengeteg, az nagyon sok. Az valami 36 kg arany vagy ezüst. Ugye? A talentum. Még hogyha csak egy is, akkor is nagyon sok. Az Úristen megváltott bennünket. Hogyha hozzá tartozunk, akkor így is, úgy is van termés az életünkben. És van áldás az életünkön. Csak az a kérdés, hogy valóban hozzátartozunk-e, és valóban jó föld vagyunk-e a számára. Hadd fejezzem be ezzel a kérdéssel.
jó föld vagy-e az Isten igének számára. Amen. Drága Urunk Jézus Krisztusunk, köszönjük neked azt, hogy itt állhatunk most színed előtt és fejünket meghajtva, imádkozhatunk hozzád, Urunk. Köszönjük neked az igét, köszönjük azt, hogy te, Urunk, hinted az ige magvait, és hogy hozzánk is elérkezhettek ezek az ige magvak. Ó, Urunk, kérünk téged, hogy könyörülj meg rajtunk, hogy jó föld legyünk az ige magvai számára, Urunk Istenünk. Kérünk téged, hogy könyörülj meg rajtunk, hogy semmi ne tudja elvonni a figyelmünket te rólad, Urunk. Hiszen látod azt, hogy mennyi kísértés van körülöttünk és mi bennünk is, ami azt szeretné, hogy ne rád figyeljünk, hanem minden egyébre, ami elvonhatja rólad a figyelmünket. Hogy ne rád legyünk kíváncsiak, hanem minden másra. Hogy ne rád vágyakozzunk, Urunk Istenünk, hanem mindenre, amit a világ kínál. Kérünk, hogy könyörülj meg rajtunk, hogy az a vágyakozás, ami bennünk van, az egyedül rád irányuljon, Istenünk. Hogy töltsd be az életünket, hogy újíts meg bennünket, hogy az ige magvai bennünk növekedve jó termést hozhassanak. Urunk Istenünk, valóban szükségünk van erre még akkor is, hogyha ezt gyakran nem látjuk, és gyakran nem értjük. Akkor is szükségünk van, hiszen az életünk tele van gyengeséggel, kapkodással, gyötrelemmel, és mindenféle olyan dologgal, ami nem való oda, és mégis ott van, Urunk Istenünk. Hát ezért kérjük, hogy könyörülj meg rajtunk, és ami szívünket, testünket, lelkünket késztesd arra, hogy egyre jobban figyeljünk rád, és a te üzenetedre, a te igédre, hogy átadhassuk magunkat te neked, Urunk. Köszönjük, hogy meghallgatod imádságunkat. Köszönjük, hogy adod azokat az alkalmakat, amikor együtt lehetünk a gyülekezet közösségében. Köszönjük a te áldásaidat és kegyelmedet. Legyen áldott ezért a te neved, Urunk. Amen. Bizalommal tárjátok fel szíveteket Isten előtt, magunkban elcsendesedve imádkozzunk. Áldott az Isten, aki meghallgatja könyörgésünk szavát. Amen. Mondjuk el az Úr Jézus Krisztustól tanult imádságot. Mi, Atyánk, ki vagy a mennyekben, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, mint a mennyben, úgy a földön is. Ami mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk azoknak, akik ellenünk vétkeztek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg minket a gonosztól, mert tiéd az ország, és a hatalom, és a dicsőség mindörökké. Amen. Istennek népe, az Úr áldjon meg és őrizzen meg téged. Világosítsa meg az Úr az ő arcát te rajtad, és könyörüljön rajtad. Fordítsa az Úr az ő arcát te reád, és adjon neked békességet. Amen. Meg a testvéreim, nem tudom, hogy vagytok vele, de én azon kapom magamat, hogy minden este, miközben hallgatom az ige hirdetéseket, az agyam elkezd dolgozni, úgy a belsőmben valami megmozdul, és egyre inkább jönnek elő a gondolatok, egyre inkább érzem azt, hogy az Úristen akar valamit mondani. Hatalmas üzenetet hordoz ez a példázat, amit hallottunk. Úgy érezzük talán, hogy kicsik vagyunk mi hozzá.
Kevesek vagyunk mi ahhoz, hogy az Úristent szolgáljuk, kevesek vagyunk mi ahhoz, hogy hirdessük az Úristennek az ígéjét, mert úgy tudjuk és úgy láttuk és úgy tanultuk, hogy az ige hirdetése az szóban történik fent a szószéken. Az ige hirdetése, testvéreim, a cselekedetekkel történik, a kimondott szavakkal történik, a hétköznapokban, a munkahelyen, az iskolában, ott, ahol épp vagyunk. Van ebben a példázatban egy számomra hihetetlen, érthetetlen, megmagyarázhatatlan dolog. Ez a hihetetlen, érthetetlen és megmagyarázhatatlan dolog az, hogy a gazda az szórja a magot. Nem húz csíkot, hogy eddig tart, idáig eshet mag, oda már nem eshet, hanem kimegy az ő földjére. Nemrég prédikáltam itt erről a történetről, erről a példázatról. Kimegy a gazda az ő földjére, és nem méricskéri, hogy eddig mehet a mag, hanem elkezdi szórni. A te szívedbe, az én szívembe, a másik ember szívébe. A magnak nagyon nehéz helyzete van, mert miután megműveli az ember a földet, utána sem egy jó hely a föld. Olyan szempontból nem jó hely a föld, hogy annak a drága pici kis magnak, amit elvetünk, egy csomó mindenen át kell törnie, hogy a felszínre jöjjön, szárba szökkenjen, növekedjen és termést hozzon. Így van az Úristen igéjével. Az Úristen hinti az ő magját estéről estére pályban, aztán más helyeken is, ahol az imahetet elkezdték, ahol el fogják majd kezdeni. Vajon az a mag, ami odahult abba a földbe? Hát az Úristen azt hiszem, hogy talán mindnyájunkat jó földként néz. Esély van arra, hogy ki jöjjön, szárba szökkenjen ez a mag. Vajon az a mag át tudja törni az én szívemet, az én életemet, annyira, hogy valóban az én gondolataimmal, az én cselekedeteimmel, az én életemmel hirdetője legyek annak, hogy a Krisztus engem megváltott. Vajon milyen az én szívem? Van-e esélye annak az áldott, estéről estére elhintett magnak, hogy kikeljen az én szívemben? És én legyek voltaképpen magvetővé az én családom számára, az én szeretteim számára, azok számára, akik körülöttünk vannak. Testvéreim, sok mondani valója van ennek az igének. Hadd kérjelek benneteket, hogy amikor majd hazamentek, akkor forgassátok a szívetekben ezt az igét. Mint ahogy Mária tette annak idején, amikor hallotta, hogy mi fog vele történni, forgassátok a szívetekben, és engedjétek, hogy szökkenjen szárba az Úristennek ez az áldott magja, amit vet, amit hint, nem fukarkodik vele, nem kell félni, nem kell elbújni, hogy hirdettessen az ige. Lehet szabadon, ahogy hallottuk, hirdetni az igét, hallani az igét. Hadd ne legyen a fülünktől a szívünkig a leghosszabb út, a leghosszabb distance, ahogy mondják ezt, a leghosszabb távolság. Ne legyen a fülünktől a szívünkig a leghosszabb távolság, ami megakadályozza, hogy szárba szökken az Úristen igéje az életünkben. Köszönöm szépen mindenek előtt az Úristennek azt, hogy idehozta Alpár testvérünket, vele együtt az ő feleségét is, aki szerényen, csendesen itt meghúzódva hallgatta férjét. Nagy áldások ők az egyház számára.
Nagy áldások ők, mondom azt, hogy a hegyköz számára, hiszen volt alkalmam megismerni őket. Azt mondta Alpár, hogy régóta nem ültünk így együtt, hiszen Szalontán annak idején, amikor együtt voltunk, minden Isten tiszteleten ott meghúzódva a szószék alatt, vagy ki a szószéken, ki a szószék alatt együtt lehettünk. Kiszámoltam, 17 és fél hónapja nem ültünk így egymás mellett. Szeretnélek kihívni benneteket ide, jó? Tessenek megnézni, milyen szépek ezek a fiatalok. Ő már kevésbé fiatal, de jól néz ki. Azért szeretnélek kihívni benneteket, hogy azok számára, akik nem ismernek titeket, mutatkozzatok be, mondjatok egy pár szót magatokról, a kalandos életetekről. Nézek Alpára, mert neki volt kalandos élete, nem a szomszédba járt, hanem egy kicsit távolabb. Aztán Imolának is volt kalandos élete, amíg várta az ő urát, hogy hazajöjjön, mikor még nem tudta, hogy hol van, de várta, gondolom, hogy jöjjön elő. Szóval pár szóban mondjátok el, hogy mit lehet rólatok tudni. Honnan jöttetek, gyülekezetetekről. Állj ide a feleséged mellé. Békesség Istentől, még egyszer Nagykádáról jöttünk, most, jelenleg, ott szolgálunk, és mióta is, olyan nem nincs még másfél éve, hogy ott vagyunk, és a feleségem a szomszéd faluból való, igen, és akkor még volt szó valami kalandozásról, igen, ez azt jelenti, hogy a teológiai idő alatt egy évet voltam, nem egy évet, csak egy felet, voltam egy ilyen kis, rövid külmissziós úton a Nepálban, ami a Himalája országa, és hát nem tudom, erről most így ennyit, jó? Jó. Mert hanem, hogyha elkezdek mondani egy történetet, akkor túl hosszú lesz. Akkor ezzel mindig úgy vagyok, hogyha elkezdek mesélni róla, akkor utána már nem lehet leállítani. És a lelkészeknél amúgy is egy szakmai ártalom, hogy ha elkezdem mondani azt, ami nagyon foglalkoztat, akkor nem lehet. Úgyhogy hát igen, és utána, amikor visszajöttem, akkor fejeztem be a teológiát, és házasodtunk össze a feleségemmel, és kerültünk Nagyszalontára, én mint segédlelkész, és a feleségem mint a feleségem. És hát ott ismerkedtünk meg a tiszteletes úrral és a feleségével. Egy intenzív év volt az, amit közösen szolgáltunk. És örülök, hogy itt lehetek most. Isten áldása legyen a gyülekezetem, minden gyülekezeti tagnak a szolgálatán, mert nem csak a lelkipásztor feladata a szolgálat, ahogy az ige is mondja. Ez a prédikáció alatt elmondott történetemben levő asszony, aki bizonyságot tett a hitéről, ez egy olyan szolgálatot végzett, hogy utána én erővel és lendülettel tudtam prédikálni egy evangelizációt. Tehát soha nem lehet tudni azt, hogy mikor nagyon fontos a helyén mondott szó. Úgyhogy ezzel a szívünkben menjünk haza otthonainkba. Köszönöm. Valamit szeretnél? Mivel foglalkozol, kérdünk? Én is szeretettel köszöntöm a gyülekezetet, és hát nagyon örülök, hogy itt lehetek, ugyan már ugye többször is jártam Pályban, hiszen ugye Szárabályban nagyon sokszor átjöttem, megfordultam itt a szüleimmel, és hát mivel foglalkozom, ugye itt közben rólunk a családról már nagyon sok mindent elmondott a férjem. Én a Blórentyűban tanítok, hát ez már a 9. tanév lassan, magyar tanár vagyok, és hát röviden ennyi, most ugye ingázom
És ennyi röviden. Igen. Nálam nincs az a szakmai ártalom, mint nálam. Igen. Köszönjük szépen, most itt megragadom az alkalmat, hogy meghívjalak benneteket legközelebb, majd fogunk szólni időben, hogy mikor lesz a legközelebb, hogy tartsatok nekünk egy kis beszámolót arról, hogy milyen ez a himalájai ország, mert keveset tudunk róla, hogy élnek ott az emberek. Gondolom, hogy lehet ezt kérni most tőletek, meg fogjuk beszélni. Amennyiben Ez egy nagyon jó lehetséges stratégia, mert hogyha itt a gyülekezet előtt vagyok felkérelt, akkor utána úgy mondom, hogy nem. Azért kértem itt. Persze nem akarnám úgysem mondani, hogy nem, szívesen, nagyon szívesen. Köszönjük szépen. Köszönjük. Drága testvéreim, azt hiszem, hogy segédlelkész nem kívánhat magának jobb kollégát, mint amilyen Bánal Pál testvérünk volt. Azért, mert az egy év alatt, amit együtt végigéltünk, jóban, rosszban, nehézben és még nehezebben, voltak azért olyan pillanatok, amik megörvendeztették az ember életét. Egy alkalommal reggel, mikor bementünk, ezt muszáj elmondjam, bocsássátok meg nekem, egy alkalommal, mikor bementünk az irodába, reggel 9 órakor, istentisztelet után, egyikünknek az irodában kellett lenni, a másik megtartotta minden reggel az istentiszteleteket, váltottuk egymást, elkezdtünk, mivel van bennünk egy közös dolog, mind a ketten szeretjük a kávét, elkezdtünk, szereted még a kávét? Jól mondom, jó. Akkor idáig minden stimmel. Elkezdtünk azon lamentálni, hogy hát még reggel úgy nem sikerült meginni a jó kávénkat, és milyen jó lenne, hogyha eljutnánk odáig, ha valaki hozna nekünk egy jó kis kávét. Így gondolkozunk rajta, nem zavart senki bennünket, olyan nap volt, amikor nem igazán jöttek az emberek sem egyház fenntartói járulékot fizetni, sem más egyéb dolgok után. Esperes úr nem volt otthon, felesége is valahol intézte az ügyeket, és egyszer csak Alpár mondja nekem, hogy ő most haza fog menni. Jó, itt vagyok, viszem az irodát a hátamon, aztán majd jössz, amikor tudsz. Egy idő után látom, hogy jön Alpár egy kis táskával a kezébe, bemegy a tanácsterembe, az irodát és a tanácstermet egy ajtó választotta el egymástól, és ott valamit csinál és hív, hogy menjek át. Drága testvéreim, én majd leültem a székre a meglepettségemtől, az asztal terítve, rajta a porcelán csészék, meg a porcelán kávékiöntő, a teljes kiöntő, meg egyebek. Alpár hazament, főzött egy kávét, és mint urak úgy ihattuk meg azt a kávét, az Esperes úr természetesen nem tudott róla, lehet, hogyha a videófelvételt visszalátja, most már tudni fog róla. Ezért mondom azt, hogy jobb segédlelkész kollégát és barátot nem kívánhat magának az ember, mint amilyen Alpár, illetve Imola, mert őt se hagyjuk ki, hiszen tudjuk, hogy minden nagy ember mögött egy hatalmas egyéniség áll. Én magamról tudom, azért merem mondani, meg azért, mert asszony testvéreink Pályban nagyon jól főznek, és nem akarom velük összerúgni a port. Szóval testvéreim, köszönöm még egyszer, hogy itt voltatok, nem engedünk el benneteket üres kézzel, majd megkapjátok a magatokét, de előtte még énekelni fogunk. Kérem a feleségemet, a nagy egyéniséget, hogy jöjjön ide mellé. Még szerencse, hogy nem tud már ilyen formán zavarba hozni a férjem, már ki tudja. De én azt mondom, hogy az ajándékot előtte csak adjuk el, drága, mert A betyárját. ha már megkonferáltad, akkor... Ez is mint Pályi. És elhangzott a legelső alkalomkor, hogy ugye mikor itt voltak Mike Paliék, hogy minden, ami ebben van, Pályi. Volt benne Raffaello is, és úgy derült ki, hogy Pályi az is, hogy itt csomagoltuk. Úgyhogy minden, ami benne van, az Pályi.
Én megélök ilyen. Alpár, fordulj el! Szívesen. Tegnap azt mondtam a gyülekezetnek, hogy jól figyeljenek, és jól tanulják, és jegyezzék meg az éneket, mert kikérdezés lesz. Na, ki az, aki készült mára? Az iskolások gondolom jobban készülnek, vagy hamarabb eszükbe jut az, hogy készülni kellene. Hol kezdjük a feleltetést? Üssük fel a naplót! Jó, hát még most egy kicsit vajszívű leszek, jó? Ezt még egy kicsit halogatjuk. Most tessenek kihasználni az alkalmat. De van egy olyan ének viszont, amit letesztelünk, abban most irgalmatlanok leszünk és könyörtelenek. Azt az éneket vesszük elő a tudatunkból, az emlékeinkből, amit hétfő este tanultunk. Illetve tanítottak nekünk Mike Pál és együttese. Nem tudom, a gyerekek fele nézek, mert tiszteletesül pont ott állt előttük, és hozzájuk jutott el leghamarabb a hang és ők a szó. hallották legjobban. Emlékeztek még, hogy szólt az ének? El is tudnátok énekelni? Esetleg velünk? Ketten, ötösen, hatosan? Igen? Katika? Nem, a Katika már nem bólogat. Mi volt az első sora? Hogy kezdődött az ének? Hangosan, Rita. Szeretet Istene, hogy folytatódott? Mondjad, Kati. Te örvendezel, összerakjuk. Szeretet Istene, te örvendezel. Tovább, hogy volt? Gyermekednek. Igen. Tovább, hogy volt? Andi, nem? Tehát szeretet Istene, te örvendezel gyermekednek, ez volt kétszer, ugye ismételtük kánonszerűen, és hogy volt a refrén, amit mindenki együtt énekelt? Nagyon jó, Kati, csak olyan kár, hogy halkan hangosabban, gyere, hogy hallja mindenki, jó? Én utána úgyis megismétlem, de azért próbáljuk meg, jó? Készültél, látom, 10-es. Mindaz, mi jó, tökéletes, az tőled való. Na segítsetek, és utána megpróbáljuk ugyanúgy elénekelni, ahogy az együttessel is énekeltük, kánonszerűen, de egyszer még, amíg mindenkinek eszébe nem jut, addig közösen énekeljünk, jó? Gyülekezettel együtt. Igen, kérdezi a férjem, hogy ki kezdi, és hogy lesz. Igen, ez csak kánonszerűen lehet énekelni, igaza van. Akkor legyen úgy, hogy a férjemmel énekelnek a férfi testvérek, és velem pedig a nő testvérek, illetve a lányok is. Jó? Akkor a férfiak kezdik. Szeretet Istenem, Szeretet Istenem, örvendezel, gyermekednek, szeretet Istenem, örvendezel, gyermekednek, mindaz, mi jó, tökéletes, az tőled való. Mindaz, mi jó, tökéletes, az tőled való. Szeretet Istenem. Rémlik, dereng már? Hát annyira nem, de örülök, hogy Látom, az az ének volt hétfőn, hogy ahol ott a Jézus, alszom csendesen. Nem az volt, csak még bátortalanok vagyunk. Na akkor még egyszer elénekeljük, de egy kicsit bátorabban tessenek énekelni. Jó? Azért tessenek hangosan énekelni, mert az egyik fülemre nagyot hallok, a másikra meg alig. Én olyankor, amikor bátortalan vagyok, vagy voltam, vagy most jelen pillanatban is lehetnék, akkor arra gondolok, hogy nem feltétlenül csak az embereknek beszélek, vagy csak az embereknek énekelek, hanem arra is gondolok, hogy hát én most elsősorban Istennek énekelek, nem? Nem is magamnak, nem is másoknak, hanem elsősorban Istennek. És akkor úgy, mintha kicsit elengednének a görcsök, és felszabadulna az a hang, előjönne az a bátorság, ami amúgy lehet, hogy nem lenne bennem. Jó? Akkor most úgy énekeljünk, mintha Istennek énekelnénk elsősorban. Szeretet Istenem, Szeretet
Szeretett Istenem, Szeretett Istenem, te örvendezel, gyermekednek, szeretett Istenem, te örvendezel, gyermekednek, mindaz, mi jó, tökéletes, az tőled való. Mindaz, mi jó, tökéletes, az tőled való. Szereted Istenem. Jó, köszönjük szépen. Majd még, hogyha tetszene gondolni, akkor énekeljük ezt az éneket. Most azt az éneket fogjuk egy kicsit még ismételni, amit az énekes könyvből választottunk, imaheti énekként. Jaj, itt van, jó. Pillanat, csak előkészítem egyszer a gitárkottát, és utána pedig kinyitom az énekeskönyvet. Azt mondja, hogy a 461-es ének. 461-es éneket énekeljük, még egyelőre gitárosan, aztán ha belejöttünk, és túl tetszenek énekelni minket a gitárral, akkor felmegyek az orgonához és beizzítom. De addig ugye kár a gőzém, mert hát akkor csak az orgona szót fogom hallani, meg mindenki az orgona hangját fogja hallani. Most arra törekszünk, hogy az énekhangunk hallatszódjon. Egyre bátrabb legyen az éneklésünk, egyre biztonságosabb legyen a dallam és a szövege. Tehát a 461-es éneket énekeljük, és akkor úgy legyen, hogy akkor ebben legyen az záró ének, kérdezem a lelkészt. Jó, akkor a 6. szakasznál úgy, ahogy már tettük, felállunk, és az lesz a záró énekünk. Jó, fennállva énekeljük majd a 6. szakaszát. Mindig velem, Uram, mindig velem, még ha nem láthat is, gyarlóz velem. Azért ez énekem velem.
Még mielőtt hajlékainkba megtérnénk, hirdetem, hogy a holnap esti előadónk az Úristen kegyelméből, akaratából 2 napig lesz közöttünk. Bódis Miklós testvérünkkel beszéltem ma, jönnek, vágynak jönni, várják, hogy jöhessenek és ismerjenek meg bennünket. Imádkozzunk őértük, az ő útjukért és Miklós testvérünk szolgálatáért. Ő Hátszegről fog érkezni, átutazóban, ha minden igaz, talán Szilágy Perecsenyből Aradra, úgyhogy így 2017 helyett holnap és holnap után fog közöttünk szolgálni testvérünk. Az Úristen áldjon meg mindnyájótokat, köszönjük azt, hogy itt voltatok, holnap este várunk benneteket és másokat is, legyetek az evangélium hirdetői, annak az evangéliumnak a hirdetői, ami azt is mondja, hogy a Pályi templom ajtaja nyitva van mindenki számára, bárki legyen az. Békesség Istentől, áldott jó éjszakát. Hadd kérjek meg mindenkit, hogy tegnap is elmondtam, hogy itt ezen az ajtón menjünk most ki ezen a héten. Jó, köszönöm szépen, békesség Istentől!